péntek alkalmával összeütök nektek nem egy ebédet dél alkalmával, hanem egy heti utolsó videót szerintem, mert ilyen kedvem van, dicsértessék. X-es vagyok az X-Motorstól, és ő pedig egy Yamaha 10-es, csodálatos motorkecske. Őnála nem nagy pitakolást fogok elkövetni, annyi, hogy kapott egy új Pirelli Rossi gumit, ki van centírozva, le van pitakolva, minden is, csilli, villi, meg olyan van, hogy ezeket az irányjelzőket, az futófényes irányjelző, amit már nézegettem, hogy nem típus specifikus a motorkerékpárhoz, hátulról nem is az semmi probléma, mivel ugye az egész hátulját, ezt az egész nyavaját innen ugye le kell szedni, és akkor ilyen csodálatos, nem tudom, 2,5-es AliExpress-es rendszámtáblát kell fölrakni, de ezen is olyan van. Mert ugye ezek csak simán furatba mennek, sima 6-os vagy 8-as furatba mennek, de nem látom benne a készletben, mert miért is volna benne ezeket, ugye, mert hogyha ezt leveszem, akkor itt marad egy nagy tojásjuk. Úgyhogy vagy besziloplasztozom a helyét, de nem akarom, vagy pedig akkor a 4 irányjelzőből, nem tudom, hogy ez a tojás genyó kijön-e belőle, majd megnézem. De hogyha nem jön le, hanem csak az irányjelzővel, akkor itt el kell fűrészelni. Azt fenn kéne hagyni, mindegy, majd megbeszélem a tulajjal, de lehet, hogy kijön. Lehet, hogy kijön. Nem tudom, nem csináltam még ilyet mostanáig, majd most fogok. De itt a ügyfél is beleesett abba a hibába. Ugye nekem is voltam versenymotorom, aztán ugye a Mátrába kb. 10 centire mentem mindig az ellenfél mögött, és keresve ugye azokat az íveket, ahol kívülről vagy belülről el lehet menni, mert azért a VTR a egyenesekbe nem tudott elmenni egy GSX 1000-es mellett, tehát kanyarba kellett kiügyeskedni. Ő is hasonlóképpen jár, mert össze-vissza van törve mind a két lámpa. Kavics felverődés. Ugye, hogyha mögöttem mész, a másik motor mögött, ugye már be van melegedve a gumi, akkor az a cséve. Az aztán az is, meg a összes többi is úgy szórja fölfele a kavicsot, hogy beleragad a gumbancsba, azt már repül is. Ez totál metál, össze van basszva mind a két első lámpa. Na, erről a kecskéről ennyi, hát a V-Stromhoz utaznak a cuccok, hát sajnos kell bele egy kerék is, ugyanis a csapágygolyó a belső agyat átszúrta, tehát átgyalt rajta a csapágy, csak ugye még nem volt letisztítva. A zsírtól addig nem láttam, tehát ez egy kerékbe is fog kerülni. Úton van, hagyd nem mondjam, hogy mennyibe került, nagyon drága. Az a Suzy, az készen van, tegnap este lett kész, még nem vitték el. Az a Jamana is készen van, azt még ma viszik el. Meg őnála történt egy olyan eset, hogy felhívtak, hogy ugye elővették a motorkecskét, és mondták, hogy hát ez sajnos állásában megszorult a főtengely, mondom, hogy lehet más, hogy megszorult a főtengely, mondom, barosdát, vagy mi lett ezzel. Ugye nem fordult át a főtengely, akkumulátort feltöltötték, mit tudom én, azt akkor mondták, hogy valószínűleg az elindítóval van a probléma, mert nem forgatja, hát nem az elindítóval volt a probléma, ugye, hanem a Horneteknél, mondjuk én sem találkoztam még 900-osnál ilyennél, 600-osnál már találkoztam, ugye injektor révén, ugye azt gondoljátok, hogy az injektoros nem tud befolyni, de be tud folyni, elárulom. Ugye ezek a Hornetek általában, ugye van egy közös üzemanyag nyomó cső, végig ugye arra csatlakoznak fel ugye a 4 injektor, és akkor van a másik oldalon, ezen az oldalon konkrétan van neki egy nyomásszabályzó membrán szelepje.
nem lehet látni, mert már föltettem a tankot, és hogyha annak a nyomásszabályzó membrán szelepnek a membránja átszakad, akkor igen, tehát ugye az a nyomásszabályzó membrán, az a 2-3-as hengerre van rákötve, és menet közben is észre lehet venni, hogyha beszakad, mert akkor ugye onnan szívja a 2-3-as henger az üzemanyagot, és elkezd dúsan járni, elkezd füstölni, meg össze-vissza megy a motor. Ilyenkor van a kisebbik probléma, vagy ha elviszi az ember szerelőhöz, akkor ugye az megbírja neki orvosolni, de hogyha ezt átszakadt membránnal teszed le ősszel, és akkor tavasszal indítod, akkor imádkozzál, vagyis hogy ne imádkozzál. Itt is az volt a szerencse, hogy annyira, tehát az üzemanyag tartalma az teljesen belefolyt a motorba, olajjal összekeveredett, és ugye a 2-3-as hengerhez tud átfolyni, és valójában a dugattyú fölött teljes mértékig tele volt üzemanyaggal, és mivel ugye a folyadék összenyomhatatlan, ugye nem fordult át a főtengely. De, hogyha ténylegesen a dugattyú mellett ugye a gyűrűkön keresztül le tud folyni, és maga ugye a dugattyú tető minden 4 hengernél üres, tehát nincs benne folyadék, és ez beindult volna, az tuti, hogy hajtókar vagy nyugvócsapágyasra vágta volna a tulajdonos, úgyhogy szerencséje volt. Ugye most ki lett cserélve a nyomásszabályzó, kb. 3 napig lett szellőztetve, most már a második olajcsere van benne, úgyhogy nagyon, de nagyon füstölt. Kegyetlenül füstölt, ugye kipufogó is teli volt üzemanyaggal, az is le lett belőle engedve, és akkor most ugye gyertyasor is ki lett, hát minden, hát nem sorolom, hogy mit csináltam vele, de azzal a nyomásszabályzóval szokott ennél a Hornetnél probléma lenni, meg ugye a CBR, mi az F4-eseknél is van, az is át tud úgy szakadni, hogy befolyik, tehát tévhit, hogy az injektoros nem folyik be. Itt van rá a nagyon jó példa, hogy igenis, hogy ha nincs rá odafigyelve, idézőjelbe, akkor be tud folyni sajnos. És nem 2 forint, mert gyári, de azt hiszem, hogy valami 68 000 forint plusz posta. Jó, na, mit akartam még mondani? Nagyon semmit. Úgyhogy ezek a motorok készen vannak, ezeket lehet vinni, remélhetően ahhoz a Suzukihoz is, elvileg ma meg fogom kapni a kereket, és akkor, ha nem is már ma, de hétvégén meg fogom azt is csinálni, hogyha sikerül, bár mondjuk, itt már barátaim mondták, hogy ugye ide-oda hívogatnak, azt mondja, vasárnap, mondom én, nekem még 1000 a dolgom, meg blablabla, bla, bla, és mondták, hogy fejezd már be ezt, vasárnap, az Úr napján nem szabad dolgozni. Hát én múlt héten is dolgoztam, remélem, hogy ezen a héten meg tudom tartani a Úr napját, tehát vasárnap csinosba fogok vágódni, és akkor itt csak a teraszon elsörözgetek. Ez nem biztos, mert hajt a vér. A szombati napom az már elkelt, az tuti, mert mennem kell motori, úgyhogy a szombati nap is melóval fog telni. Na, ugye, egyébként lesz egy olyan videó, hogy hamarosan, hogy be fogtok rajta szarni, húgyozni. Abba biztos lehet. Biztos lehet, mindenki beszartok, behúgyoztok, barátom. Beszartok, behúgyoztok. Már hogy én bepisi, bekaki, amikor én megtudtam ezt a dolgot, vagyis hogy megkaptam ezt a dolgot. Sok mindent hoztok ide, a sörtől kezdve a Jack Daniels, Jim Beam, Szilva pálinka, szőlőpálinka, barackpálinka, sonka, tojás, kolbász, mindent is hordotok ide. Nagyon szépen köszönöm innen, de amit most kaptam, gyerekek, mondom, pisikaki. Na, úgyhogy legalábbis én nagyon borzasztóan rácsodálkoztam, hogy itt vagyok én, a semmibe itt pitakolgatok, és akkor na, túl nagy képű, hogy azt mondom, hogy ennyire ismert lettem a semmiből, vagy ez szerintetek már mondhatom úgy, hogy ismert vagyok, vagy nem akarok túl nagy képű lenni, de tényleg, szóval
eszméletlen, amit kaptam. Na, majd készítek róla egy videót, jó? Na, mindenkinek kellemes hétvégét, motorozzatok, vigyázzatok az utakon, köszönöm, hogy nézitek a videót, sziasztok!